Na, a Zsír TV jelentkezik, megint okoskodunk, nem előadás, hanem felkérésre. Moose versus Tubeless, és én berakom azt, hogy még megint versus belső, vagyis összevetem újra Moose, Tubeless és belső összehasonlítás. Ezt kérésre kaptam. Tulajdonképpen elég hülye kérdés, de mégse. A hülye kérdés azért lehetne hülye, mert basszus, ha van egy jó technológia, akkor miért használunk régit? Konkrétan beszélünk a gumikról. A gumik, maga a gumiköpeny és a szerkezete technológiája az egy több mint 100 éves technológia. 1900-as évek elején, de lehet, hogy még korábban találták ki azt, hogy egy gumiköpeny egy felnire, egy kerékre föl van feszítve és fel van fújva. Na most ez egy nagyon pazarló, mert ugye maga a gumiköpeny önmagában a gumi, meg van benne egy vászonszerkezet, de ahányszor elkopik a kopó rész, akkor ki kell dobnod az egészet. Szóval szerintem egy baromság az, hogy 2016-ban még mindig egy több mint 100 éves technológiát használunk, ami pazarló. Mi a megoldás? Tök egyszerű, marad a köpeny, marad a gumi szerkezet, és a köpeny rá van húzva, mint egy zokni erre a szerkezetre, le van rögzítve és fel van fújva. Természetesen van más megoldás is, de azt itt más szabadalmi és egyéb okokból nem akarom vázolni. De újra elmondom, ha azt mondjuk, hogy belső, meg gumiköpeny, meg gumi, meg ez a több mint 100 éves technológiáról beszélünk, akkor egy elavult szar. Pedig mégis használjuk, továbbra is használjuk, pazarló, egy baromság az egész. Ha már itt tartunk, akkor utalok arra, hogy már kitalálták ezeket az úgynevezett katonai kerekeket, úgy süt a nap, amelyek ugye maga a kerék az önmagában egy ilyen mozgó szerkezet, és az mozgó szerkezet végén van rajta a köpeny, ami kopik. Van megoldás, ami jobb. Szóval egy elavult, több mint 100 éves technológiával állunk szembe, aminek az a legnagyobb hibája, hogy egy bizonyos nyomás alá nem tudsz menni a gumiban. Konkrétan, ha túl alacsony nyomás alá mész, akkor ugye ha ez a szerkezet itt szemből nézve, itt van bent, csak mindjárt vezetek. Hűha, be is kell kötnöm magamat, jut a szembe. Jó. Ugye, hogyha ez a gumiköpeny, itt van benn a belső, ha ezt nagyon leengedem, akkor a perem beüt, ugye? Nagyon leengedem, akkor beüt a perem, és elcsípi a belsőt. Ez a belsőnek a tipikus hibája. Mutatom újra, ugye itt a belsőben, és elcsípi a belsőt. Szóval a belső egy könnyű, gyors megoldás, és olcsó. Szerintem ilyen 0,3-0,4 alá nem tudsz menni bár nyomásban, mert ha alá mész, akkor mi történik? Elcsípi a belsőt, defektet kapsz. Ezért kitalálták a profik, konkrétan az első úgynevezett hub gumigyártó, a Moose gyártója volt a Michelin, hogy egy tömör belsőt öntenek ki, hubból, úgy hívják, hogy Moose. Moose angolul azt jelenti, hogy hub. Egy hubot öntenek ki, és a hubot rakott bele ebbe a szerkezetbe, ugye, ami a gumiköpeny. Ez a köpeny így kilukaszthatatlanná válik. Ezt használták, ezt kezdték el használni először a Dakaron. Gyerekek, melyiket megjegyzem, vasárnap van, esik az eső.
és motorozás lesz. A Florin emlékére. Szóval gumihab, belső helyett kitalálták a gumihabot, gumihab rendkívül jó, rendkívül tartós, nagy sebességeket már nehezebben bír el, ilyen 100-120 fölöttben fölmelegszik és össze tud esni a hab. Ezt a habot nagyon nehéz fölszerelni, beszerelni a kerékbe. Külön technológia kell hozzá, ezt a habot zsírozni kell szilikonzsírral, hogy ne kopjon szét a gumi belsejébe. És a másik óriási hátránya az, indexelek, csoda, hogy mivel kemény, a köpeny önmagában, hogy ez a gumiköpeny nem tud összemenni. Ugye nem tud szépen összemenni ahhoz, hogy ne csak a futómű vigye el a útegyenletlenségeket, ugye, ez a gumiköpeny, hanem maga a köpeny is összemenjen. Vagyis ha engedem a nyomást a gumiból kifele, ugye, a belsőből, akkor ugye tapad jobban a talajon, és el is viszi a kisebb egyenletlenségeket az úton. Szóval, belső nagy nyomáson cross, belső kis nyomáson enduro, hard enduro, ha nagyon alámész, kilukad. Mert elcsípi, ugye a gumiperem összecsípi a belső tragy, így összecsípi. Mit találtak ezért ki? A moose-t. A moose viszont az egy hibája, hogy kemény, ezért nem tud leengedni, nincs annyira jó tapadásod, de nem lukad ki soha. Vagyis egy Dakaron mindenki moose használ. Miért? Tartós, erős, nem lukad ki a gumit szinte soha. Két vakszeleppel mennek, ha ez a felni, akkor egyiket ide rakják, a másikat ide, két vakszeleppel mennek, és szinte örök élet. Hát egy ilyen keményebb Bib Moose, a Bib volt az első Moose, az eltarthat 2-3 évig, és mint mondtam, nem lukad ki, tartós, elnyírhatatlan. Megmondom őszintén, én elől Moose használok, régen tubelessoztam, meg van zsírtubelessom is, de megmondom őszintén, a tapadás veszteség, amit elszenvedek a Moose miatt elől, nem akkora hátrány, mint amekkora előny, hogy soha nincs defektem elől. Nem így beszélve, hogy elől Moose használni azért jó, mert olyan tompa lesz a motornak az első kereke, nem félted annyira a kövektől, sziklától. Vagyis kinek javaslom előre a Moose-t? Azoknak, akik sokat szikláznak, hardenduroznak, nagy tempóval mennek neki, kemény szerkezeteknek, sziklának, járdának, stb. Utcára nem való. Kinek javaslok előre, most az első kerekről beszélek, belsőt, aki rövid versenyeken vesz részt, nagyon fontos az első kerék tapadása, ugye a belső ugye szépen fölveszi az útegyenlenségnek a formáit, ezért sokkal jobb tapadásod van belsővel, és ha elszenved egy defektet, akkor még be tudja fejezni a versenyt. De ugye mondom, rövid távú versenyekről beszélünk, ez lehet egy 1 órás, 2 órás endurocrossnál is, ha fontos neked a tapadás, menjél belsővel, de itt is versenyszerűen Moose-szal kell menni. Miért? Nincs defekt, befejezd a versenyt, kisebb tapadással elő. Tapadást miért veszíted el? Mert a Moose, a tömör belső nem engedi, hogy a külső, a kerék fölvegye az út egyenletlenségeit. Kibeszéltük belsőt, elől, belsőt hátul, Moose-t hátul. Jön a következő technológia, ami a híres tubeless. Tubeless az onnan jön, hogy tubeless, ugye, csak lisztek van írva a márkanév szerint. A tube az a belső, és az a neve a terméknek, hogy belső nélküli. Nem csinálnak más a tubelessnál, ugye, mint ez a kerék külső, és ezt a részt itt kitömik egy 8 bárral felfújható belsővel. Ide beraknak egy belsőt, 8 bár nyomással, és itt levegőt tudsz fenntartani. Vagyis van egy szeleped, amivel ide fújod a levegőt, amennyit akarsz, nullától akármennyi bárral. Itt a peremnél, ahol van a felni, itt ide raknak egy 8 báros belső-külsőt, amit 8 bárra fújnak. Ezért ugye nem tud összemenni a peremed, itt pedig nullád lehet. Vagyis, miért jó a tubeless?
azért jó a tubeless, mert nullával mehetsz, szabályosodod folyamatosan a guminyomást, megállsz, felfújod, leengeded, defektmentes, soha nem lesz defektet. Ha kiszakad a gumikülsőd, akkor is tovább tudsz menni nullával. Iszonyat tapadást ad. Szóval röviden, kinek jó a tubeless? Mindenkinek. Sőt, a legjobb megoldás, mert garantálja azt, hogy a gumiperem, amelyik itt a felnivel érintkezik, ki van feszítve. Ugye, ki van ez a rész, ki van feszítve a felnére, ide, ki van feszítve. Ez a tubelessnek a nagy előnye. Egy hátránya van a tubelessnek, ha az a kis belsőd felrobban, vagy kilukad, akkor ez a tapadás, amit biztosít neked a peremre, megszűnik. Igaz, hogy van vakszeleped, igaz, hogy kevésbé, sőt, ha azt mondom neked, hogy egy belsős defekt az 100%-osan rossz, és nem tudsz menni, akkor egy tubeless nagynyomású defekttel tudsz menni iszonyú sokat. Akár 70 km-t, úgyhogy nem lesz semmi bajod. Lefogni fog a peremed, de ott marad, mert a tubelessnek a külsője, meg a belső nem engedi beesni teljesen a gumikülső. Ugye ez érthető, gumikülső, itt van a perem, a tubeless ki van robbanva, vagyis lafog, de nem engedi be a peremet a felnébe. Ide nem engedi be, mert itt van közte valami, ami igaz, hogy nincs nyomáson, de ott van. Vagyis tubeless felrobbant nagy nyomású belsővel, nem probléma, tudsz motorozni elő-hátul. Nagyjából mondom, ha 100%-osan rossz egy külső, normál belsős, külsős defekt, az a legrosszabb, ugye ezzel nem lehet motorozni, mert mászkál motorosegge, vagy az eleje. A tubelessnál én mondom, ha 100 a legrosszabb, akkor itt kb. 10-20-as jellegű érzésed van, ami a feelinget érinti. Szóval, mi a megoldás arra, hogyha mégis van egy tubeless defekted, ne legyen hiszti. Hát kurva egyszerű, ebbe a belső részbe vágsz ide be egy must. De nem egy teljes must, ami teljesen kitölti azt a gumi, ugye ezt a belső részt, hanem egy felet raksz be, vagy egy negyedet. És az azért jó, mert egyszer ugye, amikor a perem leüt a felninek, akkor közte van a félmusz, és védi a tubellissodat meg a felnidet. Másodszor itt van a gumiperem, ugye? Benne van a félmusz, van fönt levegő, lent levegő, látjátok? És ez a múz a peremet kifeszíti. Szóval nem csak a tubeless feszíti ki a peremet, hanem tegyük fel, hogy van egy tubeless nagynyomású defekted, akkor a gumiban benne lévő félmúz még kifeszíti a peremet. Ugye ez a gumi, ez a félmúz, és a perem ki van feszítve. Ez érthető? Kifeszíti ebbe az irányba. Szóval, mi a legjobb megoldás? Nem múz, nem tubeless, nem belső, hanem tubeless félmúzzal. Miért? Tubeless megadja a tapadásodat, levegőd van a belsőben, a gumi belsőben, és beraksz egy félmúzt, vagy akár egy negyed múzt, ami egy ekkora lapos szerkezet körülbelül, ami egy múz kettévágva. Berakod a gumi belsőbe, a gumi belső részébe, és nem engedi, hogy felüssön a felni, ha nagyon alacsony nyomással mész, megvédi a felnidet. Ha gumi defekted van, akkor is körülbelül ilyen 0,2-es, 0,3-as nyomásnak megfelelő gumi stabilitásod megvan. Mert ugye a tubelessnek az a másik hisztie, hogyha a gumi szerkezetet kiszakad, ugye akkor nulla nyomásra mész és összeesik. Igaz, a perem a helyén marad, ezért aránylag stabil a szerkezeted, ez a gumi szerkezet. Ilyen kiszakad, nincs levegő. Ezért ha benn van itt a félmúsz, akkor ez iszonyú stabil marad.